vitorla erősítőkkel együtt szeretnék még egy pár dolgot előkészíteni, mégpedig a belépő éli alagutakat és a kilépő éleknek a szegőszalagját. A belépő éli alagutak azok dakronból készülnek, ugyanúgy, mint az előbbi öntapadós erősítések, de ehhez természetesen nem öntapadós dakronra van szükség, hanem egy dakron szalagra, amit félbe hajtunk, és úgy visszük majd föl a vitorlának a szélére. Ez is általában feketéből szokták megcsinálni, és főleg feketében vagy lehetett régebben kapni ezeket. Most sikerült egy sárga dakron szalagot kapnom, amely szerintem szuperül fog mutatni a szelekótya színmintámnak a vitorla szélein. Viszont ez 6 cm széles, és nekem 5 cm széles anyagra volna szükségem. Tehát leszeretném vágni kisebbre, hogy ne legyen se túl nagy méretű, se túl fölöslegesen nehéz a vitorlának a szélein. Egy kis próbavágást csináltam ollóval, és ugyan ez egy meglehetősen szakadásmentes anyag, és nem rojtosodik ki a vágott széle könnyen, de azért így, hogy lényegében a szálakkal párhuzamosan, a hosszanti szálakkal párhuzamosan vágok, így azért nem vagyok teljesen elégedett a szélével, tehát úgy gondolom, hogy jobb lenne melegvágás legalábbis megpróbálni. Úgyhogy most egy második próbaként megnézem, hogy a forrasztópálkával melegen vágva ezt az anyagot, milyen felületet kapok, meg mennyire könnyen megy ez a vágás, és mennyire borzalmas égéstermékek és gázok szabadulnak föl belőle. Ehhez a próbához 450 fokra melegítettem elő a forrasztópálkát, ez a legmagasabb hőmérséklet, amit ez a én kis játékpálkán túl. És nézzük akkor, hogy ez mit csinál a dakronszalaggal. Gond nélkül elvágja, egy kicsit olyan ronda lesz a széle, de azért nem tragikus. Szerintem ez belefér, és jobb lesz így vágni, mint ollóval. Úgyhogy akkor ebből a 6 cm széles sárga dakron szalagból szeretnék körülbelül 3 méternyi 5 cm széles szalagot előállítani. A sárkányomnak a belépő élei azok, ha minden igaz, akkor 146 cm hosszúak, 2 darab 150 centis darabot fogok előkészíteni a dakronszalagból, hogy aztán majd azokból a fölösleget levágjam, amikor a belépő élek összerakására kerül sor. Elég sok hőt veszít a pálka, így az alumínium vonalzó mentén vágással. Nem lehet nagyon sokat és gyorsan vágni vele.
Tehát vonalzom ugyan 100 centis, de az asztalom meg a munkalapom egy kicsit keskenyebb nála, ezért 3 vonalzónyi vágás után most körülbelül 271 centinél tartok, tehát még egy mondjuk 30 centit ráteszek az eddig elvágott hosszra, hogy meglegyen a 250 centin. Előállott akkor az 5 cm széles sárga dakanonszalag. Csak félbe kell vágni, hogy meglegyen a 2 darab 150 cm hosszú darab belőle. Ezen kívül maradt egy kissé egyenetlenebb, meg rondebb szélű, 1 cm széles sárga dakanonszalagom. Ez valószínűleg nem lesz jó semmire, de azért egyelőre nem dobom ki. Hát, ha még kitalálok rá valami felhasználást. A kilépő éleket is be fogom szegni, de ezekre nincs szükség erős és nehéz és merev dakronra, hanem egy könnyebb, valószínűleg poliészter alapú, de nem Ikarex színvonalú ripstop szövetből készült szegőszalagokat fogok hozzá használni. Egy kicsit már ezektől is tartok, mert nem tudom, hogy mennyire fogják tudni jól követni az íves hátulját a sárkánynak, de úgy tűnik, hogy ezzel másoknak nincsen különösebb problémájuk, tehát remélem, hogy nekem se különösebben lesz. A színkoncepciómban ott a sárkány bal oldala hátul szinte végig kék, a jobb oldala pedig egy sárga keretet akar kapni még ott is, ahol nem sárga a panel. Tehát vettem kék és sárga színű ripstop szalagot, ez 2,5 cm szélességű, és ezt fogom ráhajtani majd a sárkány végére, sárkány kilépő élére. A kilépő élnek a hosszát azt nem tudtam pontosan lemérni, mert nincsen ilyen kis görgetős mérőm, és a kilépő él végig íves, de úgy satszolom, hogy 160 cm-nél semmiképpen nem hosszabb, tehát egy 160 cm darabot fogok előkészíteni a sárga szalagból is, meg a kék szalagból is. A kék szalagom az valószínűleg eredetileg egy 2 méteres darab volt, ezt még régen vásároltam egy zsinóros sárkányok dekorációjához, úgyhogy ebből már csak egy ilyen kis különösebb haszon nélküli farkinca marad. A sárga szalagból viszont frissen vettem 5 métert, úgyhogy az még jó lesz egy pár dologra valószínűleg.
A szegőszalagokat és a belépő éli dakronszalagokat, azokat félbehajtva fogom fölvinni a vitorla szélére. A terv az egyébként úgy van elkészítve, hogy ezek teljesen át fognak fedni a vitorlával, tehát egyszerűen csak tövig bele kell majd csúsztatni a félbehajtott szalagba a vitorlának a szélét. Úgyhogy ezt a félbehajtást, ezt most előre belevasalom ezekbe a szalagokba. A vasalót azt szintetikus fokozatra, a legalacsonyabb jelölt fokozatra állítottam hozzá, de az az érzésem, hogy egy egész erőteljes hajtást lehet beletenni már vasaló nélkül is, tehát mielőtt a vasalóval neki megyek, ezt amennyire tudom, belehúzom az anyagba a hajtást, és akkor kevésbé fog majd vasalás közben elmozdulni, és nem fog kelleni annyira óvatosan utána állítgatni a vasalásnál, ha most megcsinálom, anélkül, hogy forró eszköz lenne a kezemben, most megcsinálom a pontosabb, finomabb állítgatást. Sárga szalag előhúzva, lássuk ér rajta valami, ez a szintetikus fokozatra állított vasaló. Azt hiszem, hogy a dakronhoz meg fogom próbálni egy kicsit erősebbre állítva használni a vasalót, esetleg megteszek egy próbavasalást a 1 cm széles hulladékdarabon. Ez alig-alig hat, de nem merem nagyon magas hőmérsékleten vasalni, mert esetleg összehullámosodik tőle az anyag. Viszont miután egyik oldalról belevasaltam ezt az élet, most még a másik oldalról is átmegyek rajta a vasalóval. Itt van tehát az élére vasalt sárga szalag a sárkány jobb oldalának a szegéséhez. Íme a kivasalt kék szegőszalag, nem pontosan ugyanaz a sötétkék árnyalat, mint a vitorláé, de semmiképpen nem fog nagyon elütni tőle. Vasalót most fölteszem a selyem fokozatra, hagyom egy kicsit melegedni, és ezzel teszek egy próbát a dakronszalagon.
úgy látom, hogy a dakronon már maga a hajtás is eléggé jó erősen meglátszik. Az biztos, hogy a vasalónak ez a fokozata az nem tett kárt az anyagban. Megnézzük, hogy mi van, hogy egy kicsit hosszabban rajta hagyom. Semmi probléma, semmi hiba. Ezt a sokkal érdesebb anyagot, ezt már nem szeretném kézzel előhúzni. Bár lehet, hogy muszáj lesz, mert szerszámért nyúkálni, az sokkal macerásabb. Tulajdonképpen lehet, hogy ahelyett, hogy egy késsel előhúznám, meg lehet próbálni rögtön a vasalóval csinálni. Különösebb rányomás nélkül, de igazítom szimmetrikusra a széleket. Mégis csak jobb lett volna ezt kézzel előhúzni. Sokkal nehezebb látni, hogy hol mászik el esetleg a pontos felétől. Ha pedig kézzel húzom elő, akkor még nem annyira éles a hajtás, és jobban lehet utánigazítani, aztán a vasalóval véglegesíteni élesre. Készen van a második dakronszalag a belépő élekre. Vasalásra azt hiszem, hogy többre nem lesz szükség. A belépőéli alagutakhoz levágott dakronszalagokra, ott még szeretném bejelölni azt is, hogy hova kell majd kivágásokat készíteni, ahhoz, hogy a belépőéli rudakat át lehessen bújtatni, és csatlakozókat lehessen illeszteni, illetve a rudak toltását meg lehessen csinálni. Ehhez kipakoltam a teljes félsárkány tervére a szalagokat.
és szerencsére ez a sárga dakron ez eléggé átlátszó ahhoz, hogy rajta keresztül meg lehessen csinálni a jelölést. Úgyhogy ezt ide berajzolom ceruzával, ide kell majd egy ablakot vágni a szalagra, valamint ide. És akkor még az van hátra, hogy tudjam, hogy melyik darabról is van szó, és hova kell majd illeszteni. Ez volt a jobb oldali szárnyalagút, amit most a szár végtől kezdtem el számolni. Tehát ez is kap egy ilyen kis ragasztószalagos jelölést. Térbeli forgatásokban nem vagyok olyan baromi jó. Hadd gondoljam át, hogy hogyan lesz ennek egy bal megfelelője. Úgy lesz, hogy az alsó felére kell a jelöléseket, ugyanezeket a jelöléseket megcsinálni. Most ezeket a bejelölt ablakokat, ezeket ki akarom vágni a dakronszalagból, ami a szárny szélére kerül. A tervekhez részletes utasítás nincsen, hogy ezt hogyan kell elvégezni, különféle fórumos tippekből próbálom összeszedni, valamint néztem a más által készített Escape sárkányomnak a megoldását. Az alapvetően úgy van megcsinálva, hogy a behajtás középvonaláig be van vágva a széle felől a dakronszalag, és ott marad a teljes darab, nincsen semmi kidobva belőle, hanem miután ez föl lett farva a belépőjére, akkor egyszerűen az ablaknak megfelelő része az majd alul marad, a résen kibújik, illetve bebújik a belépőjéri merevítő, és azon a részen, ahol az ablak van, ott láthatóan fut a rúd. A sárkány tervezője az egyik fórum tipjében azt mondta, hogy ő egy kis darab üvegszálas ragasztószalaggal szokta megerősíteni belülről ezeket a szalagokat, mielőtt elkészíti bennük a bevágást. Ezt őszintén szóval nem látom, hogy mi értelme lehet a dolognak, lehet, hogy extra tartósságban segít valamit, de én inkább azt gondoltam, hogy melegvágom a dakront ezen a részen, és talán az lesz a legjobb, hogyha ezt a melegvágást, ezt nem csinálom meg teljesen a széléig az anyagnak, hanem csak a középvonaltól, a hajtásvonalától a széle közeléig, és akkor a felvarrásnál biztos, hogy nem fognak elmozdulni a különböző darabok, viszont feltehetőleg még eléggé nagy résen lesz ahhoz, hogy a rúdakat szépen át tudjam bújtatni rajta.
És akkor így fog ebben majd futni a belépő éli merevítő. A szegőszalagokkal kapcsolatban leginkább azt a tanulságot szeretném levonni, hogy a hosszanti hajtást a szalagba úgy lehet a legjobban rögzíteni, hogy a kézben meghajtott szalagot lehúzzuk valaminek a szélén. Ha az ember csak egy kevés sárkányt készít, akkor ez akár konyhaasztal széle is lehet. Aki sok sárkányt készít, az tart erre a célra egy külön lécet, aminek a szélén meg tudja csinálni ezt a húzást. Ez akár helyettesítheti is a vasalást, bár ahogy ez majd még egy későbbi videóban elő fog kerülni, a vasalásnak lehet egy további haszna ezeknél a szalagoknál. Beszéltem arról, hogy a szárny alagútnak a kivágásához javasolnak egy üvegszálas ragasztószalaggal történő belső erősítést. Ezt a tapasztalataim azt mutatják, hogy dakron szárnyalagút esetében nem igazán van rá szükség, annál inkább hasznos lehet, hogyha a szárnyalagút az nem dakronból készül, hanem könnyebb anyagból, egyszerű spinnaker szövegből. Ami viszont mindenképpen egy jó ötlet, az az, hogyha nem egy egyszerű hasítékot készítünk el a szegőszalagnak az egyik oldalába, hanem egy ovális kis ablakot vágunk bele, és ez sokkal jobban ellenáll annak, hogy esetleg tovább szakadjon, amikor az ember ide-oda toligázza rajta a szárnymerevítőt. A következő epizódban sor kerül a vitorla megvarrására. Addig pedig ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.